Idén 110 éves a Dombóvári Illyés Gyula Gimnázium. A neves évfordulót az iskola évnyitójával egybekötve ünnepelték meg a tanév, és egyben szeptember első napján. A mai nap egy nagyon különleges nap, mert tanítási nap is van, gólyanap is van a leendő 5. és 9. évfolyamosoknak. Ezt jelképezi ez a kis fotófal itt mögöttem, és ezen kívül egy ünnepélyes tanévnyitó rendezvényt tartunk annak tiszteletére, hogy nem csak az intézmény 110 éves évfordulóját ünnepeljük, hanem szeretnénk emléket állítani 4 sajnos már elhunyt kollégánknak, és szeretnénk egy emléktáblát avatni azoknak az egykori dombovári gimnazistáknak, akik közben hatalmas karriert és világhírt futottak be, és közülük nagyon sokan az iskola diákjai vagy tanárai voltak. Az iskola jelentős felújításokon esett át, amelyek lényegesen javítottak az energiafelhasználás mellett az épület állapotán is. Most lesz egy kicsit ünnepélyesebb tanévnyitó műsor, és utána pedig az emléktáblák avatása következik, és ünnepeljük azt is, hogy egyúttal az épület is megújult. A tankerületi központnak, a Tamási tankerületi központnak ezután is köszönöm, hogy egy Európai Uniós pályázatból és nagyon jelentős önerőből biztosították azt, hogy az épület belső tereiben teljes egészében megújult, és 3/4 részben az épület villamos hálózatát is kijavították, kicserélték, úgyhogy bízom benne, hogy ez a modern épület ez még jobban fogja segíteni a tanév során a munkánkat. Az idei tanévvel jelentős változások léptek életbe a nemzeti alaptantervben. Az intézmény igazgatója ennek ellenére reméli, az idén érettségiző végzősök is olyan jó eredményekkel kezdhetik meg a felsőoktatási tanulmányaikat, mint a tavaly elbalagott évfolyam. Folyamatosan készülünk rá, azért felmenő rendszerben léptek ezek életbe, de kétségtelen, hogy élesben az új felvételi eljárás, illetve az új érettségi most fog úgy vizsgázni, hogy a végzősök most érnek oda a fő tantárgyaikhoz. Én is, mint szaktanár azt mondom, hogy nagyon kell figyelni a követelményeket, olyan feladatokat kell megoldatni a tanulókkal, amik adott tantárból az érettségén várhatóan elő fognak fordulni, de bízom benne, hogy sikeresek legyünk és leszünk, és bízom benne, hogy legalább azt a büszkeséget megéljük, mint tavaly, hogy fantasztikusak voltak az érettségi eredmények, a legjobb osztályunk átlaga megközelítette a 4,5-et, és a tanulóinknak a 3/4 nyelvvizsgával hagyta el, a végzős tanulóink 3/4 nyelvvizsgával hagyta el az alma mater. Idén összesen 100 új diák kezdheti meg tanulmányait az iskolában, amelyből 63 a 9., 37 pedig az 5. évfolyamra iratkozott be. Ezért az Illyés Gyula Gimnázium több mint 480 tanulóval büszkélkedhet. Egy mosolygós, kedves, sok rendezvénnyel teli tanévre szeretnénk megismételni a tavalyi sikereket a programok tekintetében is. Hát egy elégedett és nyugodt, reményeink szerint mind a télen, mind a nyáron nyugodt, és talán fűtésben gazdagabb tanévre. Az ünnepségen a város polgármestere Pintér Szilárd is részt vett. A polgármester a városban a tanév kezdetével érzékelhető változásról is beszélt. Hát azt hiszem, hogy ma reggel, hogyha végigmentünk az utcákon, mindenki látta, hogy felpezsdi Dombovár, hiszen július-augusztusban mindenki jól megérdemelt nyári szünetét tartotta. Nyilván ez a felpezsdőt ez azzal jár, hogy már kisvárosunkban is forgalmi dugók keletkeztek, megjelentek a fiatalok, és nyilván elindult az az élet, amelyre mi már vártunk. Ők nem biztos, hogy annyira, mint mi, de azt gondolom, hogy a világnak ez a rendje, hogy el kell kezdeni az iskolába járás szeptember 1-én. Nagyon fontos számunkra, hogy már egy ünnepi pillanat is van a város életébe, hiszen már minden intézményben megtörtént a tanévnyitó, de ma délután a 110 éves gimnáziumban 15 órakor kerül el a sor ünnepélyes keretek közt, és egy emléktábla is kerül leleplezésre. Szeptember első napja eseménydús volt Dombóváron, hiszen nem csak az Illyés Gyula gimnáziumban tartottak átadó ünnepséget. Nyilván az is nagyon fontos, hogy ezt követően átmegyünk az evangélikus általános iskolába, ahol a nyár folyamán felújított ebédlő kerül ünnepélyesen átadásra, és azt gondolom, hogy ennél még fontosabb, hogy 17 órakor a Vasutas Múzeumban, szintén szeptember 1-én, ez nem volt tudatos, a véletlen hozta így, visszajött városunkba a Muki nevű gőzmozdony, mely több évtizedes szolgálatot teljesített a városban. A Dombovári Illyés Gyula Gimnáziumban az évnyitó után az intézmény elhunyt kollégái emlékére készült táblák átadása és egy kisebb műsor zárta az ősz első napját.